Csak a gyerek és a kedves szülő és a pedagógusok és a társadalom olyan filmet nem nézhet meg, ahol egy fiatalkorú teherbe ejtenek, mert az csak 18 éven felülieknek. Szülni azt lehet. Hát gondoljunk vele. Mondja nekem a Gubbi Hilda, a Szabó családban, hogy szégyeljem magam, hogy beszélek én a fiatalokkal. Ő így nem beszélt, és mégis fölnevelt egy doktornőt a Lapály utcában, meg az unokát, aki szereti őt, és ő ilyen szavakat nem ejt ki a száján. Jó, már majdnem lelkismeret furdaláson támad, amikor megszólal a Déli Krónika, hogy Újpesten egy 38 éves homoszexuális férfi megfojtott egy 8 éves kisfiú. És ha megkérdez az unoka, Nagyi, ki az a homoszexuális? Majd megtudod, ha megfolyt, tudod? Semmi között. Hát amikor a szülő alszik, a gyerek nézi a tévét, hát abban olyasmiket lát, hogy megbolondul tőle. Egy 2 Jancsó film után nem lesz normális. Megnézi a karatéző kobrát, ugye? Kidobja a 8. ember, kész. Közben megbaszik egy nőt egy taxiba. Miért? Csak. Hát mi köze a filmhez? Gyerek látja, hogy patakokba folyik a sperma a világban. Ő neki meg azt mondja az iska, hogy légy jó, mint halálig, hogy öcsi, vigyázz, mert a nőkkel ész nem életed, trippert kapsz, kezdődő nemi betegséged lesz, mikor pisísz, a kezedbe marad a farkat. Idegesítik a gyereket, meg a lány kurva lesz, meg gyereket szül, meg elveszik a gyereket, meddő lesz. Mindenről beszélnek a gyereket, csak azt nem, hogy hát a nem élet ez jó. Hát azt miért nem mondják? Ezek a negatív része, ezek a veszélyes oldalai, és vannak jó oldalai. Még mindig úgy vagyunk, mint a Schusterinas, az én időmben benézett a kuszlugon, és látja, hogy a főnök a feleségén ugrál. Hívja oda a másikat, hogy gyere csak, nézd meg, mit csinál. Ugrál rajta. Mit gondolsz, jó ez? Az biztos, ha rossz lenne, nekünk kellene csinálni. Szóval, arról, hogy a nem életnek öröme van, gyereket érdekli, nem kap tájékoztatást. A gyerek még nem hülye. 3 éves kisfiú anyukája hív föl telefonon, hogy az Istenért segítsek rajta. Az történt, hogy éjszaka a Ferike fölébredt, nem vette észre, és reggel mondja, mit csináltál apuval? Mit csináltam? Semmit sem csináltam. Hát én láttam. Anya megijed, apuka meg. Én szeretjük egymást. Hadd szeresselek én is téged. Hát gyere ide, csókolj meg. Na de apu beléd rakta a fütyjét. Hoppla. Na most mit mondjon neki az anyja? Mit? Hát a legegyszerűbb azt mondta volna, hát tedd ide. Mi van akkor? Ennek 2 veszélye van. A kisebbik veszély az, hogy a gyereknek rossz vélemény lesz az apjáról. Azt mondja, hogy az apám meg van húzatva, minden éjjel oda tesz, és mi ebben a jó? Ez a kisebbik baj, a nagyobbik baj az, hogy elmegy az óvodába, és elmondja, hogy betettem az anyuba a fütyimet, betettem az anyuba. A gyerekekkel semmi baj, mert legfeljebb ők is megpróbálják otthon majd betenni, tanulni kell egymástól már az óvodában, hanem jön a óvónéni. Meg a kicsi mondja, betettem az anyuba a fütyimet. Mit csináltál? Betettem az anyuba a fütyimet. Rohan be a tisztelendő főnővérhez, elvtársnő, a Kovács gyerek megbaszta az anyját. De jó Isten, elvtársnő, hát hogy beszél maga? A Kovács elvtárs, egy jó elvtárs, hát hogy lehet ilyet mondani? Hát ebből fegyelmész. Küldje be a gyereket. Be, gyerek, mit csináltál? Betettem az anyuba a fütyibe. És az apád mit szól ehhez? Semmi. Hát ő éjszaka teszi be, én meg reggel teszem. Hát ebbe akkora botrány lenne, összehívnák a munkásőrséget, a hazafias népfrontot, a parlamentet külön ülésszakra, szóval nagy botrány lenne belőle. Kovács gyerek megbaszta az anyját. Hát ezt nem lehet mondani. Hát egy kicsit zavarba voltam, megmondom őszintén, mert én nem foglalkoztam a 3 éveseknek a problémáival, ezzel is foglalkozni kellene,
És azt mondtam a nőnek, hát kérem azt, hogy mondja a gyereknek, hogy édes fiam, neked kis fütyid van, apádnak meg nagy fütyije. Majd ha neked is nagy lesz, nem bánom, oda teszed, ugye. Nem kell attól félni, hogy a gyerek azt mondja, anyám, itt a személyazonosságém, felnőttem vagy, tudod, mit ígértél? Addigra a gyereknek már benő a fejelágya, és ilyen szamárságokat nem fog kérni. Nagyon köszönöm, doktor úr, én erre nem is gondoltam, mondja a nő, is leteszi a kajtot. Mi nem gondolt rá? Lehet, hogy a gyereknek már most nagyobb van, mint az apjának. Szóval nagyon nehéz dolog ilyesmikre válaszolni, mert soha nem tudja az ember, hogy a levél mögött kiáll, hogy a telefonálás kit rejteget. De tény és való, hogy a fiatal korban a férfi már észreveszi, hogy közösülni nem életet jó, és ezt másképpen nem tudja csinálni, hogy kiveri a farkát. Lehet ez másképpen is mondja, onanizál, mert onán az olvasta a büvet, az nem kiverte a farkát, hanem kivette időlet és a földre eresztette a spermát, az Isten úgy megharagudott, hogy megröklesztette. Szóval már akkor is voltak ilyen balé. Hát annak idén rettenetesen féltem attól, hogy baj lesz belőle, hogy hátgerincsorvadást kapok. Meg olvastam Otto Lorenz könyvében, Otto Efers írta, hogy egy férfinek 5400 töltete van egy darabban, se több. Ha ezt hamarabb tudom, akkor jobban spóroltam volna, gondoltam. De az ember akár otthon veri ki a farkát, akkor fél, hogy bejön a anyu, apu, és akkor baj van. Ha elmegy a iskolába a WC-re, fölmásznak a WC oldalára, az ember 20 másodpercnél tovább van be, már megnézi, itt benne a farkad vered, mi még nem tudunk kakálni, kapsz a pofádra, így van? Tehát az ember arra kényszerül, hogy gyorsan verje ki. Nem különben a helyzet a katonáinál is. Tehát az ember tulajdonképpen begyakorolja, hogy hamar süljön el a farka, ebből lesz a legtöbb baj. Úgy vagyunk vele, mint a nyuszi, ugrik, szegény nősnél azt se tudja, lelőtték, meglőtték, mi történt. Szóval egy állati dolog, hogy az embernek gyors magömlése van. De van. Ugyanis fiatalkorunkban begyakoroljuk, hogy gyorsan süljön el, mert baj lesz belőle. Miután az ember aztán minőségi helyre akarja tenni, keres magának egy valakit, aki a szocializmus építésnek jelen szakaszába nem társadalmi munkába baszik. Hát így van. A Vácrátóti Humorfesztiválon megkérdezte tőlem egy sokszoknyás asszony, doktor úr, szoktak-e magának kurvák írni? Mondta, Magyarországon nincsenek kurvák, tetszik tudni, de szoktak írni. Hát persze, hogy szoktak írni, miért ne írnának? Na most a kurva az darabbéres. Az letermeli a numerát. Minél hamarabb túl van rajta, annál hamarabb kereste meg a pénzt. Nem tudok olyan kurváról, aki azt mondaná a fiúnak, hogy lassan szépen, hogy csillag megyen az égen. Úgy érdemes, mert nem mond egy József Attilát egy Adiért. Sőt, hogy az újabb árfolyamokat tudom, inkább egy Bartókért, így van, amely hát ugyebár nem a zenében jeleskedik, hanem a pénzre van rányomtatva. Hát annak idején mi kivertük a farkunkat, mielőtt a kurvához mentünk, hát ha így lassabban fog elsülni, semmi hatása nem volt, az dobálta a segét, mint a vadszamár, nyomta a sódát, öcsi vasbóban a faszot, hát ilyen jót még nem basztam, az embernek azon a első. Szóval a kurvánál is az ember megtanulja, hogy gyorsan süljön el. Ebből van aztán a rettenetesen sok baj, mert amilyen jó nekünk a gyors magömlés, olyan rossz a mennyasszonyunknak, feleségünknek. Mert a természet adta ösztönérzésünk arra fele hajt, hogy közösüljünk, és az, hogy befejezzük, arra meg az kényszerít bennünket, ha nem sül el, akkor nagyon rossz. Az embernek a heréje fáj, hasa fáj, csapkod, kapkod, és még a házasságban is elő, hogy az ember kemény fassa, odaszól a feleség, anyukám, gyere már ide, hagyjál békébe, kismosás, nagymosás, szakszati aktíva ülés volt, leltár van, fáradt vagyok, gyerek, mosás, szóval mindenfélét mond és nem hajlandó. És amit a tévé közvetít, ezeket a birkózásokat, judót, úgy hasra fekszenek, hogy az osvár nem fordítja meg őket. Hát tudják, hogy kell kimenekülni, ugye? Kicsúszik a lepedőről, nem lehet megfordítani. Most mit csinált az ember? Vagy kiveri a farkát, vagy azt mondja, én egy szocialista Kazap István vagyok, nem én állítottam föl, nem verem ki, nem én. Isten óvjon meg bennünket attól, hogy elöljáró legyen.
Hát akkor ez se jó, az se. Hogy csináld? Miért nem így? Miért nem úgy? Miért nem úgy? Ilyenkor mondják, hogy menstruál az öreg. Holott nem menstruál, hanem egy rossz numera volt, és az az embert idegesíti. Mert a férfinek, ha föláll a farka, akkor 3-4-szeresére növekszik meg, azzal lehet célba találni. Mert lekonyult csövű puskával nem lehet célba lőni, gyerekek. Éljen, az a puska nézzen előre, hát nem is csapott célgömbbe, de oda csapjuk, ahova kell. Így van, ez a legjobb. Na most, hogy telik meg hogy lesz merev a puska? Mert állandóan nem járhatunk merevcsövű puskával. Jó is néznétek, ez egész katonaruhamás volna, ugye? De hiába adják azt napi parancsba, hogy kössétek a farkatokat a ballábatokhoz. Kimentek hévízre, és föláll akkor a ballábatok. Fölrántja. Hát erre nincs szükség, mert az embernek ugyebár a hímvesző merevségét, az nem állandó, azt meg kell valósítani. Meglátjuk a csajt, megy lefel az embernek a vér az agyába. Megy a farkába. Minél több év van az ember farkában, annál kevesebb év van az agyában. Ugye? Nyilvánvaló. Hát egyszerre két helyen nem lehet. Teljes merevedésen a férfi már nem tud gondolkodni. Gyere ide az anyád isteni. Hülyen elég látják, le van, szóval gyere ide, mert szétrugom a feneket. Az ember bezavarja neki, elsül, összemegy az ember farka, vissza a vér az agyba. Az Isten mit csinálta? Én ezzel az ócska kurvával. Hol volt az eszem? A farkába lement, vagy föl, vagy le. Rettenetesen kell vigyázni, mert az ember baszásnál nem tud gondolkodni. Különösen így vannak a nőknél. Nincs a nőnek orgazmusa, örömérzése, ha közben spekulál. Nézi a mennyezetet, festeni kell, akkor baj van. Nincs egy. Hogy azt mondja, halkan, mert fölébred a gyerek. Ha azzal törődik, akkor sem tud elélvezni. A muterék hallgatóznak. Ha két szoba van, de egy van, akkor a muter ott veszik a rök, ami előtt a díványon horkol, de fönn van. A nőnek jó esik egyet sikítani. Sikít egyet. Bejön a szomszéd. Mi van, Rózsika? Semmi, Mari néni, orgazmusot, hagyjon békén, menjen a az se jó, hogyha egy parfissal átzörög a szomszéd, hagyják már abba a baszást, aludni szeretni. Szóval, ha az ember zavarják, akkor nem megy a nem élet, nem lehet gondolkodni. Na most a lényeg ott van, hogy a nőnek csak akkor van örömérzése, a vér lemegy az agyából. Nála sokkal rosszabb, hogyha nem elégül ki, mert még a férfi hímvesző 3-4-szeresére nagyobbodik, még a női csikló, amelyik milliméteres nagyságrendű, 10-15-szörösére nagyobbodik. Még, és ha a nőnek nincs orgazmusa, nem megy össze, akkor sokkal jobban fáj. És nem mondhatja a férjének, hogy apu rosszul csinálod, mert megkapja, a büdös kurvája. Honnét tudod, hogy hogyan kell jól csinálni? Szóval hiába szól az anyjának, hogy anyám nem jó, nem élet, nekem se volt jó édeslányom. Nagyanyádnak sem, asszony sors. Szóval ebből sok-sok baj származik, mert a nő ki akar elégülni, és nem tud kielégülni, mert a férfi gyors magömlés után abba hagyja a nem életet, az a nőnek egy fájdalmas, kellemetlen rossz érzés, ami vagy betegséghez vezet, ha állandóan folytatni akarja, vagy frigiddé válik, akinek a nem élet csak egy ócska szolgáltatás. Mind a kettő nagyon-nagyon helytelen, ezért a férfiaknak meg kell tanulni a nem életet. Bezzeg a mi időnkben mi szintén nem tudtuk, és én is 40 éves voltam, amikor megtanultam, hogy mit kell csinálni. Hát ha a nőnek a hüvelye nem érzékeny, mert nem érzékeny, bőrbéleli, mint a férfinek a herezacskóját. Fejlődéstanilag azonos szervtelepből keletkezik. Na fiú, ki tudnátok verni a farkatokat, a tököket masszírozzátok? Mikor fog az első? Soha. Mert az erre elsőnek, akkor is első a fületeket így mozgatjátok. Az embernek az, hogy a hímvesző végé kapjon jó dörzsölést, lehetőleg nem saját kezűleg, hanem hunciba, ami belefér. De a nőnek nem ez jó. A nőnek a hímveszőhöz hasonló szerv, a nőnek a csiklója, ami picike, és nem kap ingerületet. Miért? Mert az úgynevezett emberi közösülésnél nem ér hozzá az ember. Hozzá nyúlni meg ugyebár nem lehet, mert az anyja rácsapott a kezére. Mit nyúlkálsz, hülye?
És azt hiszi a nő, hogy neki csak a hüvelyén kell kielégülni, és aztán izzad, verejtékezik, keserveskedik. Nagyon-nagyon nehezen megy. Nehezen megy, mert a nőnek organikusan, tehát szervileg a legérzékenyebb a csiklója. Hát a csikló érzékeny, akkor nem a fülét simogassátok, hanem a csiklóval kell foglalkozni. Hogyan? Hát hogyan? Hát simugassa az ember. Csak a nő tiltakozik, mert az ujjon köröm van. És a köröm hozzáér és észrevesz, akkor nem a nem élettől, hanem az élettől is elmegy a kedve. Hát akkor keresetek egy olyan szervet, amelyiken nincsen köröm. No. Nem kell latin szavakat mondani, nem kell az nagy nyelvtehetség, az ember megérezze, miről van szó. Én megcsókoljam őt ott. Hát gyerekek, hát van nő, akinek a száját se lehet megcsókolni. Van, ahol az ember adja alább is. De a nőnek ezt megteszem is neki ott, jó? Hát ő is kapja be. Így van. Tanulja meg is. Akkor mondtam, hogy asszonyom, vette magam a szájába, a férje nem is szerűs. Én? Hát mondom, nem is én, hát maga a feleség. Azt mondja nekem, hogy doktor úr, ő azzal húgyozni szokott. De jó, hogy mondta. Ha nem mondja, nem is jut eszembe. Hát hogy szokták egymást szeretni? Csókolódzunk. Mivel? Mivel? Hát a számmal. Az a maga hányni szokott. Hát a száj se hányásra való. Hát a két ember tiszta és szereti egymást. Úgy okoz a másiknak örömet, hogy az neki kellemes legyen, meg a másiknak is, hogy az egészségét ne károsítsa, de a nő ne harapja le a férfinek a farkát, nyilvánvalóan. A spermáról, mert ne úgy csinál, mint a tévémacik. Hát mi van a spermában? Zsír, szénhidrát, fehérje, ásványi anyagok, vitaminok, nyomelemek, teljes értékű táplálék. Persze nem a kiváló áru fórumára, meg néhány fehérjébe szegény néprészére küldünk, hát az nem jó. De hogy a nemiszer a spermának jelentősége van, én elmondok nekik egy esetet, vagy letörlitek a magnóról, vagy rajta adjátok. Egy iskola írt nekem, 7. általános fiúk, a mókusőrs. Megírta, hogy a mókusőrs ma közösen verte ki a farkát. Úttörő őszintén igazat mond, nem ezért írták meg, mert megcsinálták ezt máskor is, hanem hallották azt, hogy vannak spermabankok. Ők, úttörők, fölajánlják ingyen a spermát. De ha kapnak egy kis pénzt érte, akkor azon elmennének iskolai kirándulásra. Hát szóval, szerencsé nem a tanárnőnek mondta meg, mutatták meg, azból nagyobb baj lett volna. Gyerekek őszínűen foglak, megmagyaráztam, gyerekek, jó a sperma, vigyázzatok rá, de hát most a bankban nem ezt teszik be. Egyébként hagyj mondjam el, a Budapesti Orvostudományi Egyetemnek nagyon rendes hallgatói, akiket minden vonatkozásban megvizsgálták, és a spermabanknak ők a donorjai. Mert egy nő mindent megtesz azért, hogy ne legyen gyereke, aztán később meg azért, hogy gyereke legyen, és ma már a mesterséges megtermékenyítés ismeretlen donorral elég gyakorivá válik, és meg se tudjuk, hogy a szomszédról van szó, meg ha netán a mi házasságunkban lenne, akkor sem kell senkinek beszélni erről. De igen gyakran meg lehet termékíteni nőt a saját férje spermájával. Mik ezek az eljárások? Hát ezek nem érdekesek, nem titkok, meg lehet sok mindent oldani ilyen módon. Na most a lényeg az, hogy a nőnek a fejéből a vér nehezebben megy le. Az, hogy a csiklójához hozzányúlunk, az nem egy könnyű dolog, szégyeli a nő. Na ilyenkor és soha máskor. 3 cent, jó konyak, nem csövidinka, Johnny Walker, Napóleon, szóval minőségén testes ital, anyu beveszi magával, és akkor azt fogja mondani, addig azt mondja, ne csináld, jó, de csapjátok a nyelveteket,
Utána azt mondja, ne, hagyd abba. Ha így teremtették az Isten, vagy az illetékes, vagy a természetfelős a nőt, hogy a csiklója érzékeny, akkor a csiklójával kell foglalkozni, és nem szemináriumot tartani neki. Ezek két embernek a magánügye, senkire nem tartozik. Olyan helyen, olyan körülmények között mind a kettőnek kellemes, és a nő ne szégyelje. Tessék, megmosakodni rendesen. A Magyar Ifjúságban volt egy válaszom tatabányai, aki eligére, azt hittem, hogy kedves egészségükre. Nem mertem megírni. 60 éves bányász írta, hogy a felesége elment a Tata környéki erdőbe gombázni, és hogy szedik a gombát, hogy sok gomba van, sajnos sok a mérges gomba, és elég gyakran szerepelnek a újságban mérgezések arról a tájról. Na elég az, hogy szedik a gombát, és csak viháncolást hallanak, és a szomszéd kis tisztáson, anyaszült meszteren, a főmérnök elvtárs és a felesége viháncolnak, nyalják, pallják egymást, jókat röhögnek, ezek meg ültek és féltek, hogy meglátják, hogy ők látják. Aztán felöltöztek és elmentek. Este meg hazamentek, nem szóltak azok egy szót se, jó, megfürödtek és kicsit kevesebb vihánccal megcsinálták ugyanazt, és megírta nékem a bányász, hogy nagyon jó volt. Mi a vélemény erről a dologról? És azt válaszolta, hogy kedves egészségükre. Én nem tudták ezt már 20 éves korukban. Már ilyen kérdésekről nem lehet beszélni. Hát ha ez okoz örömet, kedves egészségükre annak. Csak olyan módon, olyan helyen, és nem mindegy, hogy kivel. A nőnek vannak erogén zónái, tehát érzékeny részei a testén mellett, de nem fogantyoz, mit rángatjátok össze-vissza. Szóval erre csak akkor kerül a sor, hogyha adódik, hogy kedvesen simogatni, hogy a bimbó kiugorjon, hogy a kalapot rá lehessen tenni, akkor minden oké, akkor az ember megy alá. Tehát nem idegesítjük a nőt, és hát sajnos minden nő másképpen érzéke. És itt van az, ami miatt hát rettenetesen sokat szídnak egyes pedagógusok, meg mások, hogy elmondom azt, hogy csak az a lány tud élvezni, aki tudja, hogy neki mi a jó. És honnan tudja, hogy számára mi a jó, onnét tudja meg, hogy saját magán megpróbálja. Tulajdonképpen 17-18 éves korig a fiatalok ne éljenek úgy nem életet, hogy a fiú farkát bezavarja a nőbe, mert a fiúnak egy gyors magömlése van, a lánynak pedig ez a gyors magömlés nem okoz kielégülést. Éppen ezért meg kell tanulniuk, hogy hogyan tudják egymást kielégíteni, hogy a lány tanítsa meg a fiút arra, hogy verje ki a farkát, és nem lóverseny, közben megáll, simogatja, csókolózza, hogy a fiú visszatartan tudja a magömlését, a lány pedig eljut az orgazmushoz. Akkor sírjajgat, énekel, röfög, nyerik, mindent csinál. Ezt tudni kell a fiúnak, tudni kell a lánynak, és hogyha már ki tudnak elégülni, a lány tudja a magáét, a fiú is megfelelően teszi, hát akkor kezdjenek a tényleges nem élethez, és akkor nem lesz akkor a ráfázás. De valamit még el kell mondanom. Úgy befejezésként, mert gyerekek, elmélet után nem marad időtök a gyakorlatra. Szóval, a nőnek a legérzékenyebb része nem a csiklója, hanem a lelke. Akkor megy le a vér az agyából Isten igazából, ha jó szövegelünk neki. De csinos vagy, megy lefele a vér a nőnek az agyából. És ez a szép ruha, butikba vetted Pesten? Hát én ezt magam vartam. De így tudsz varni, ajtókapu nyitva. Nem pedig itt rángatjuk a mellét. És nem pedig mondjuk, ezt a szart vetted föl? A kurva nénikéddel beszélj, de vele. Ha fölidegesítjük, gondolkodik, fölmegy a vér az agyába. Fölveszem a klozet ajtót magamra. Azzal megyek ki a sír. Ez nem segít. Kedvesen. Gyűjtsétek össze a pénzt, és nem kell elpiálni, meg egy cigarettát. Itt van 1000 forint, vegyél magadnak egy cipőt. Vagy itt van 2000, vegyél egy párat. Az ajándéknak mindig örülnek a nők, de előre adjátok oda,
Na, mit hoztam? Hozott valamit? Nem hozott valamit? Átvág ez a csipés trici. Előre odaadjuk az ajándékot. Lehetőleg pénzt. Annak körül a legjobban. Mert azért azt vesz, amire neki kedve van. A pénzt mindig előre adjátok oda. Ugye a végén visszaveszitek. Hát Istenem, katonának kevés a pénz, de hát nem lehet mindent odaadni. De az örömérzést azt mindig előre kell. Virágot vinni. Mondjuk a nőknek, nézd rám, anyámra hasonlítasz. Minden nő örül neki. Visztek a kurvának virágot? Mondjátok neki, nézd rám, anyámra hasonlítasz. Ugye? Ugye? Az a nő, akinek nem lehet mondani, hogy anyámra hasonlítasz, az egy jócska lyuk, amit megdugtok. Hát akkor dugjatok meg egy odvasvát, annyi van itten előttetek itt a kis erdőcskébe. Csak nézzétek meg, hogy nincs benne darázs. Na, szóval, a nem élet két ember nagyon szép kapcsolat. Tudni kell, hogy hogyan kell a másiknak a testével bánni, gondolni kell a lelkére, nem mindegy, hogy hol töltjük meg azt a nőt, meg kint itten a laktanyától így jobbra, itten Keszály felé, Keszályen túl, ottan vannak szép zöld bokros részek, a lány leül már bizsereg, mert ráült egy hangyabolyra. Szóval nem Tapolca és Budapest között a másodosztályi klozeton kell megbaszni azt a nőt, hanem olyan helyet kell keresni, ahol kellemes az emlék, ahol ott lehet maradni. Hát persze nem, hogy a 6-20-asra vissza kell mennem, azt nem érek be a laktanyába, az nem jó. Hát tulajdonképpen estétől reggelig, mert az igazi, az ember arra ébred föl, hogy azt hiszi, hogy benn van, és benn van tényleg a csajban. Hát szóval gyönyörű dolgok ezek. Eljátszogatni, de nagyon kell vigyázni, ha nem kívánt terhesség, elkerüljen. Hát ilyen egész éjszaka történő diszbaszásnál persze gumit nem lehet használni. Több okból, hát szóval, mert az ember benn van, akkor már nem akar kijönni belőle. Meg a magyar gumik elég sok baj van, mert az a jó gumi, ami akkor is testérzést ad, amikor nem szakadt el, ugye? Az ember azt mondja, mintha nem is lett volna rajta, ránéz, tényleg nincs rajta. Én a fiataloknak nem a fogamzásgátló tablettát javaslom, egyszer majd erről bővebben, inkább a perszáriumot, amit a nő fölvesz, és tulajdonképpen a menstruációtól a menstruációig hordhatja, se rákkeltő hatása nincs, se károsító következménye nem létezik, annak a szélét bekenik timidon zselével, az nagyon jó. A hüvelygolyó bizonytalan hatású, hát a pályát azt nagyon lucskossá teszi, és rossz íze is van, szóval nem egy jó dolog. Nem mindegy, hogy kivel. Nem mindegy, hogy hol. Tehát nem egy budiba baszunk, amíg beszakad alattunk, aztán mondjuk, hogy most már szerencsénk lesz. Nem mindegy, hogy hogyan. Nem tud egy nőt kielégíteni, ez egy állat. Nőt nem megtöltjük, a nőt kielégítjük. Ha vissza tudjuk magunkat tartani, egy nő 3-4-szer eljut az orgazmusig. Egyetlen egy veszélye van, hogy a nőtől az életben nem tudtok megszabadulni. De miért nem lett az a nő esetleg a feleségetek? De vaj ott van, legalábbis az én generációmnál ott volt, magam sem voltam kivétel. Minél jobban szeretünk egy nőt, annál hamarabb tönkretesszük a nem életét, nem életet meg kell tanulni, mert a rossz szex tönkreteszi a házasságot. A jó szex meg nem javítja meg. Tehát nem a szexuális életen múlik a boldogság, hanem azon bukik a házasság. Tessék megtanulni a nem életet, meg egyéb örömöket is, mert vannak az életben örömök. Miért? Jó tenni nem öröm, nem zabálni, nem enni. Jó tinni, nem vedelni, ugye? És egy jó koncert, egy jó könyv, családi élet, a munka, hogy az ember örül annak, amit csinál, hát ha még meg is fizetik. Szóval van egy csomó öröm az ember életében. Ezeket a humán örömélményeket kell összegyűjteni. A házasságot azért köti, hogy egy élet át kitartsunk valaki mellett. Én helyesnek tartom a próbaházasságot. Nem azért, kinek mekkora farka van, nem ezen múlik. Egy nőt jó megbasznak, az se tudja, hogy van-e benne valami. Hát